Nyilván gyerekkorom óta szeretem az állatokat, annak idején még állatorvosi pályában is gondolkodtam, és tartottam állatokat, nyulakat, csirkéket, és természetesen a kutya is közel állt a szívemhez, és azóta is, ha nem is mindig, de ahogy az életem megengedte, volt kutyám. Most is van 2, és amikor 2-3 napra már elmegyek, akkor már hiányoznak. Függetlenül attól, hogy nem vagyunk egész nap együtt, mégis valahogy hihetetlen jó érzés hazamenni és megsimogatni őket, és amikor körülugrálnak, az egy szerintem mások számára is, de számomra is egy feledhetetlen érzés. És az emberek sokszor magányosak, és nagyon fontos, hogy valaki ott legyen mellettük, és azt gondolom, a kutya tudja betölteni ezt a szerepet, ami nem biztos, hogy jó, mert nem helyettesíti a társat, nem helyettesíti a barátokat, nem helyettesíti az emberi környezetet, mégis a világ abba az irányba ment, hogy nagyon-nagyon sok az az ember, aki hazamegy, bezárja az ajtót, és gyakorlatilag egyedül van. Ebben a dologban egy ilyen folyamatos kapcsolat, azt gondolom, hogy hihetetlen segítség, és javíthatja az ember és a kutya közötti kapcsolatot, átalakíthatja az ember és a kutya közötti kapcsolatot. Ez persze nem jelenti azt, hogy mindenütt mindig így van, mert az emberek egy szűkebb része mégis felelőtlenül tárgyként használja a kutyát, és ha megunja, kidobja, olyan kapcsolatot alakít ki vele, hogy azon az ő uralkodó hajlamait ki tudja élni, és innentől kezdve persze nyilván a kutya is deformálódik, lelki világa, az egész hozzáállása a dolgokhoz, bármennyire ragaszkodik a gazdájához, deformálódik, és adott esetben agresszívé válhat, nagyon sok ilyen esetet is látunk, de hát azért van az utcán kóborkutya, és ez addig van, addig azt gondolom, hogy mindannyiunk számára, akik állatbarátok vagyunk, felelősség, hogy embertársainkat neveljük arra, hogy ha már ezt a kapcsolatot kialakította, akkor azt úgy is alakítsa, hogy annak a kapcsolatnak ki kell alakulnia, és ahogy az rendben van, mert a kutya sem és más állat sem használati tárgy. Az, hogy Magyarország elnyerte ennek a kiállításnak a rendezését, ez egy óriási dolog, ez erősíti a nemzeti büszkeségemet, és egy elismerés a magyar reptenyésztés irányába. Tehát ez a leglényegesebb dolog. Innentől kezdve nagyon-nagyon jól kell megcsinálni, és ebben minden hazafias elkötelezettségű embernek segíteni kell, pláne aki szereti a kutyákat, az ebbeket. A harmadik ilyen nagyon lényeges szempont, ugye Gödöllő, kastély, Sziszi, aki szintén nagyon szerette az állatokat és a kutyáit, tehát nagyon sok olyan kötődés van, ami miatt nem csak, hogy segítek én személy szerint munkatársaimmal együtt ennek a sikerén dolgozni, hanem terepet is adunk a kiállítás egy részének, és azt hiszem, hogy ezzel aktívan be tudunk kapcsolódni magába ennek a néhány napnak a szervezésébe, aktivitásába, a sikerébe. Nagyon izgulok, mert minden ilyen dolog nagy kihívás, és bízom benne, hogy hozzáadott értékként még Gödöllőről én magam, a csapat munkatársai biztos, hogy olyan segítséget tudnak adni, amivel a sikerességet erősíteni tudjuk. Ha az én nevem ad valamit hozzáadott értékként a rendezvényhez, akkor ez egy nagy megtiszteltetés, de hát nyilván innentől kezdve nekem is felelősségem az, hogy ez jól sikerüljön, és feltett szándékom, hogy mindent, ami ahhoz kell, és tőlem telhető, azt meg fogok tenni, hogy minden rendben legyen, és továbbra is a Magyar Reptenyésztők Országos Egyesülete a világ egyik legelfogadottabb, elismertebb egyesülete tudjon maradni, és ezzel Magyarország hírnevét tudja öregbíteni.